ebben a sorozatban csak egyszerűen ki fogunk választani 7 verset egy bizonyos témáról, és azt fogjuk röviden elemezni. Még a világ is tudja, hogy a fény azonos a tudással, a bölcsességgel, és valami olyasmi, ami megkülönbözteti az embert, és tisztában vannak azzal is, hogy a sötétség az a tudatlanságnak a jelképe. Hogy vajon miért van ez, az teljesen egyértelmű, hiszen az írások azzá teszik a számunkra, amennyiben kikutatjuk azt. Úgyhogy ebben a 7 versben a világosságról lesz szó, illetve a fényről. Megpróbáltam olyan verseket keresni, amik még nem szerepeltek olyan sokszor, mint ugye példabeszédek Misli 6.23, úgyhogy az nem lesz benne, csak megemlítem mindenki számára. Szerintem az ismerős lehet szövétnek a parancsolat, tudomány, világosság, életnek úta, a tanító feddések, talán ez az alapja az összesnek. De nézzük meg az elsőt, az pedig Helém Zsoltárok 119-104-106-ig, és ez így szól. A te határozataidból leszek értelmes, gyűlölöm azért hamisságnak minden ösvényét. Az én lábamnak szövét neke, azaz lámpása, a te igéd, azaz a te szavad, és ösvényemnek világossága. Megesküdtem és megállom, hogy megtartom a te igazságodnak ítéleteit. A határozat, az ő igéje vagy szava, és az ő igazságának ítéletei mind-mind visszautal arra, amit mi ma Ótestamentumnak hívunk, a Tannákra. Ez az, amit az emberek a történelem során, az izraeliták mindig is Elohim szavának tartottak. Én nem azt mondom, hogy az Új Szövetség nem, vagy a Brit Hadasá nem ihletett írások, én csak azt mondom, hogy amit mi írásoknak hívunk, vagy az ő igéjének, az nem azonos azzal, amit az emberek hosszú-hosszú évezredeken át annak tartottak, hiszen az nem létezett. A Mássiák idején sem létezett. A világosság, melyre utalnak, az mindig is a Tóra volt, a mózesi törvények, proféták, illetve az egyéb írások, mint a Zsoltárok, a példabeszédek, vagy pedig a Prédikátor könyve. Ezek azok, melyeket ők világosságnak, illetve igének, vagy írásoknak, vagy Elohim szavának tekintenek. Ez kiderül ebből a három verszakból is, hiszen az ő határozatai azok, amik minket értelmessé tesznek. A világ bölcsessége az bolondság Elohim előtt. Az ő saját határozatai azok, melyeket megadott az embereknek, azok az instrukciók, az az útmutatás, az egyetlen dolog, amely értelmes. Az a világosság, mely világít a sötétben, ami a világ, a többi ember, aki ezt nem tudja, vagy nem érdekli, abban a sötétségben ez világít, és mutatja az utat mások számára, akik így szeretnének élni, akik keresik az ő útját, akik el szeretnének jutni a végén hozzá. Ezért mondja azt, hogy az ő határozatai azok, melyek értelmessé teszik, és gyűlöli a hamisságnak minden ösvényét, ez az ellenkezője ennek nyilvánvalóan. Aztán azt mondja, hogy az én lábamnak szövétnek a te igét. Ez az a lámpás, ami világít a sötétben, ami mutatja az utat, hogy merre kell mennünk. Aki letér az útról, az ugyanúgy, mint a valóságban eltéved, és a végén elvész. Hiszen belekeveredik abba a világba, amit nem ismer, és nincs meg a lámpás, ami kivezetné onnan, vagy figyelmeztetné a veszélyekre. Ez az ösvénynek a világossága, ez az a világosság, ami mutatja az utat. Az ige, az ő szava, a határozatai, az összes írások, melyet mi Ószövetségnek hívunk, illetve, ahogy látjuk a 106-osban, megesküdtem és megállom, azaz megfogadta és megtartja a szavát, hogy megtartom a te igazságodnak ítéletei. Ez mindenki másra vonatkozik, aki a szövetség részese akar lenni. Hiszen mindannyian megfogadtuk, hogy úgy élünk, ahogyan az neki tetszik. Ahogyan neki tetszik, az le van írva a kezdetektől fogva. Hiszen ha nem így lenne, akkor azok az emberek, akik úgymond a Mássiák előtt éltek, nem tudtak volna eljutni oda, és ez nem lett volna egy igazságos ítélet. Az igazságos ítélet pontosan az, hogy az elejétől fogva megvolt az út, csak az ember nem értette azt. Az ember szívével volt a probléma, nem pedig a szóval, vagy az ő ítéleteivel. A világosság az ő szavára utal, a Torára, profétákra és az írásokra, melyet mi összefoglalva
Ószövetségnek hívunk. Ez az, ami az embert vezeti az életben. Ez a világosság. És ezek tükrében nézzük meg, hogy mi az, amit a másiák erről mond. Hiszen ő maga ez a szó megtestesülve. Pontosan ez volt az egész történet lényege. Elmondta, hogy hogyan kellene élni, azonban az ember megkeményítette a szívét ugyanúgy, ahogy ma is. Nem a törvény vagy a tora, az instrukciók volt lehetetlen, az ember volt az, mint ahogy ma is, aki nem hajlandó így élni. Ezért testet öltött a szó, eljött, hogy megmutassa, hogy hogyan kellene ezt valójában csinálni. Mit is jelentenek azok a fogalmak, melyek ott le voltak írva, melyeket az emberek nem voltak hajlandók megérteni. Ez a tanúbizonyság, amit úgy hívunk, hogy jó hír vagy evangélium. Azután pedig ugye olvashatjuk ehhez fűződően a kommentárokat, amik a levelek. Ilyen sorrendben épül fel az írás. Aki nem ismeri az elejét a könyvnek, nem érti, az nem fogja megérteni a végét se, mint minden más történet esetében. Lukács vagy Lukász 11-es fejezet 33-36-ig így szól. Senki pedig, ha gyertyát gyújt, nem teszi rejtekbe, sem a véka alá, hanem gyertyatartóba, hogy akik bemennek, lássák a világosságot. A testnek lámpása a szem. Ha azért a te szemed őszinte, a te egész tested is világos lesz. Ha pedig gonosz, a te tested is sötét lesz. Meglásd azért, hogy a világosság, mely te benned van, sötétség ne legyen. Annak okáért, ha a te egész tested világos, és semmi részében sincs homályosság, olyan világos lesz egészen, mint mikor a lámpás megvilágosít téged az ő világosságával. Azt hiszem egyértelművé teszi, hogy a világosság és a sötétség szemben áll a világban. Mi mindannyian ebben a világban élünk, és akarva akaratlanul, tudatosan vagy tudatlanul, de oldalt választunk. Mindenki beáll egy oldalra. Nincsen arany középút, ahol el lehet lavírozni, és a végén majd lesz valami. Az ember a cselekedeteivel és a gondolataival, a beszédével oldalt választ, ha tetszik, ha nem. Az előzőekben láttuk, hogy mi is az a szövétnek, vagy az a lámpás, és mi is annak a világossága. A lámpás maga az ő igéje, az előző versből kiderült. Ha a lámpás az ő igéje, a gyertya ugyanarra utal. Ha valaki gyertyát gyújt, az nem teszi a vék alá, vagy nem rejti el. Hiszen akkor nincs értelme, hogyha az ember cselekedetein nem látszik az, ami az ő gondolkodása, hogy az ige benne van az ő fejében. Ha a cselekedetei, a beszédei nem azt demonstrálják, akkor nincsen értelme. Akkor nem fogja mutatni az utat másoknak. A lényege az ennek az útnak, hogy mások látják a mi életünkből azt, hogy mi ezen az úton járunk. A legnagyobb probléma az emberek többségével az, hogy azt gondolja, vagy azt mondja, hogy ő az úton jár, de a cselekedetei és a beszéde az nem ezt tükrözi. Ez az, amire ő itt utal, ezt szeretné kijavítani. Ezt szerette volna az ő cselekedeteivel megmutatni, hogy hogyan él az, aki valójában ezen az úton jár, sőt, hogyan él az, akiben benne van ez a világosság. Hiszen látjuk, hogy a szem, az ember szeme az, ami tükrözi ezt a világosságot. Ha az ember őszinte, akkor az egész teste tulajdonképpen egy ilyen lámpásként fog funkcionálni a többi ember számára. Őszinte természetesen úgy, hogy ez a gyertya láng ég benne, ami az ő igéje, Elohim igéje. Ha ez bennünk van, akkor lesz az ember egy ilyen fényesség, vagy egy ilyen világosság. Nem akkor, ha ő azt mondja, vagy azt gondolja, vagy úgy érzi. Megvan mindenek a menete, ugyanúgy itt is. Sőt, ebből kiderül az is, hogy a sötétség ennek az ellentétje. A sötétség maga a gonosz. Amennyiben az a gonosz, akkor tudjuk, hogy ez az igaz. A világosság és a sötétség, az igaz és a gonosz egymással szemben áll. Az ő igéje szemben áll a világ igéjével. Így választódik el a két csoport. Sőt, azt is látjuk a 35-ösben, hogy meglásd azért, hogy a világosság, mely te benned van, sötétség ne legyen, hogy ezt el tudja veszíteni az ember ugyanúgy, ahogy a mécses kiég, hogyha elfogy belőle az olaj, vagy bármi, elfúj a szél, stb. Erre vigyázni kell az embernek úgy, hogy folyamatosan
folyamatosan karban tartja azt a mécsest. Az pedig az ő igéje, hiszen tudjuk, hogy a hit hallásban van a hallás Elohim igéje által. Azáltal, hogy az ember olvas, megérti, imádkozik és elé járul, az által tudja ezt a mécsest életben tartani. Ez lesz aztán az a világosság. Amennyiben ez nem történik meg, akkor abból sötétség lesz. A magvető példázata szintén erre utal, a különböző helyre eső magokkal. Valamelyik egy ideig el van, utána elszárad, mert a világ dolgai úgy alakítják, vagy a környezete, stb. Stb. Ugyanez a példa jön elő itt is. A világosság jelképezi az ő ítéleteit, az ő szavát, Elohim szavát, sötétség pedig minden mást. 36-osban így folytatja, hogy annak okáért, ha a te egész tested világos, azaz egyáltalán nincsen benne homályosság, ahogy folytatja. Ez az, hogy nem tud az ember lavírozni a két úton. Vagy átadja magát ennek, vagy megy az összes többin tovább. De ha elhatározza, amelyiken megy, akkor érdemes 100%-kal azt járni, hiszen különben nem lesz benne örömet semmiképpen, akármelyiket is választja. Ha ezt az utat választja, és ragaszkodik a világnak dolgaihoz, nem lesz benne öröme. Ha a világ útját jár, de közben szeretné ezt is, akkor sem. El kell döntenie mindenkinek, hogy melyik úton halad. Azonban ha azt mondja, hogy legyetek tökéletesek, ahogyan a ti atyátok mennyeben tökéletes, vagy ahogy mondja, ugye 3 Mózes 11-ben, hogy legyetek szentek, ahogy én, Jahóva szent vagyok, abban nincsen homályosság. Ugyan ezeket a dolgokat hozza elő újra és újra másfajta formában, és azt keresi, hogy ki az, aki kutatja ezt, és megérti. Olyan világos lesz egészen, mint mikor a lámpás megvilágosít téged az ő világosságával. A szó a lámpás. Az ő szava a lámpás. Aki itt beszél, aki testre tölt, ezért mondta azt, hogy ő az alapja az egésznek. Ő az a szegeletkő. Ő az a lámpás, aki megvilágosít minket, hiszen a szó bennünk él, az megvilágosít minket az ő világosságával, ami az atyától érkezik. Így mi is úgy fogunk világítani, ahogy az atya, ahogy a fiú, ahogyan mi, és ugyanúgy az egész világ, akire ez átterjed. A fény az atyától érkezik. Nem változtathatjuk meg azt az írást, vagy azt a szabályrendszert, az instrukciókat, vagy az útmutatást, melyet ő adott nekünk. Mi is tulajdonképpen az a Tora. Ha megváltoztatjuk azt, egy másfajta világosság fog bennünk égni. El kell, hogy jussunk az atyától egészen hozzánk. Ugyanaz a világosság kell, hogy világítson mindenkiben. Az pedig nem más, mint a Tora, az ő instrukciói. Ki ezt nem hiszi el nekem, az olvashatja ezt, Jehukanan János 1:1-5. Kezdetben vala az ige, azaz az ő szava már megvolt a kezdetekben, egy rendnek lennie kellett. És az ige vala Elohimnél, az Elohim vala az ige, Elohimnél vala ez az ige. A kettő egy egységet alkot, az atya és az ő szava, amit úgy ismertünk meg a Tanákban, mint a Malák, vagy az angyal Jahua, vagy Jahua angyala, és ugyanez aztán testet öltött, és megismertük úgy, mint Jehusa HaMásiák, vagy Jézus, aki most ugyanúgy ott van a mennyekben egy más formában, mint egy főpap, aki közben jár a mi érdekünkben. Ez végvonult az egész történelem során különböző formákban, mindig is ez volt az ige. Ez kezdetben Elohimnél vala. Ő nála volt, ő az, aki ezt kitalálta, hiszen az atya kigondolja ezt, kimondja, az lesz maga a szó, és az alkotja a világot. Ez az az egyetemes rend, ami a világot mozgásban tartja. Inkább úgy fogalmaznék, hogy működteti, hiszen az egyértelműen le van írva, hogy ez nem mozdul sehova. De folytassuk tovább. Minden ő általa lett, és nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Mi ez az ige, amiről beszél? Ő általa keletkezett minden, hiszen ahogyan az atya beszélt, az lett az ige. Utána már az ige az, aminek egy külön önálló élete lett. Az az, ami intézi az életet itt a Földön és a mennyekben. Az atyával egységben. Két különálló lényről van szó, és az atya átadta az irányítást ennek az igének, az pedig teremtette a Földet és rendezi annak a sorsát továbbra is. Ezért mondja, hogy minden ő általa lett, és nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Ő a teremtő. Ő benne vala az élet. Miben?
Az igében. Akkor ezek szerint nekünk ismernünk kell az igét. Mi az ige? Az úgynevezett ótestamentum, a tanák, a tora, proféták és a különböző írások. Ez az, amit ők igének hívnak. Aki ezt nem ismeri, abban nem lehet benne az élet, hiszen azt mondja, hogy ebben van az élet. Ehhez ismernünk kell. Nem elég a könyv végén elkezdeni, hiszen akkor nincs bennünk az az ige, így nincs bennünk az élet. És az élet vala az emberek világossága. Most elvezeti az igét az élethez, és utána hozzákapcsolja a világossághoz. Elmondja, hogy az ige a kezdetektől fogva létezett, ez Elohimnél volt, és ez alkotta az egységet Elohim, amit mi, vagyis az emberek túlnyomó többsége Istennek hív, ami tulajdonképpen Elohim, azaz hatalmasságok, az Atya és az ő szava. Ez a kettő alkotja azt, amit az emberek Istennek hívnak, ami egyébként Elohim. Ez az, ami a kezdetektől fogva jelen volt az Atya által. Megteremtett mindent, és ő maga volt az élet, hiszen aki ezen az úton jár, aki hajlandó ezt elfogadni, az él, nem csak itt, hanem a következő életben is. Aki nem, az nyilvánvalóan nem. Aztán elmondja, hogy ez az élet, ez a világosság, ahogyan láthattuk az előbb is. Maga a szó jelenti a világosságot. Aki nem ismeri a szót, abban nincs világosság, de élet sincsen benne. És a világosság a sötétségben fénylik. A világ, ami az emberek tulajdonképpen, az a sötétséget jelképezi, akik, ami, ahol mi is voltunk egyszer, mikor nem értettük azt, hogy mi is az, amiről szól ez a könyv. Az a sötétség. Ebben világít maga a szó. Hiszen az az, ami elvezet az élethez, és az az, amit Elohim világosságnak gondol. Az, hogy mi hogyan vélekedünk, annak nincsen igazából jelentősége. Láthatjuk, hogy újra és újra ugyanazt próbálja elmondani. Az ő szava, a Tora, az instrukciók, az útmutatás az, ami a világosság. Hiszen ebben az időben nem létezett más, nem beszélhet másról, mint arról. Az volt az ige. Aki azt ma nem ismeri, ugyanúgy sötét, vagy sötétségben él, mint akkor. Ugyanúgy nincs benne élet, mint akkor. De nem is fogadja be, hiszen a világ egy másik úton jár, a kettő nem keveredhet össze. Van az emberek túlnyomó többsége, vagy nem érdekli, vagy nem hajlandó elfogadni az igazságot, a világosságot, az életet, az ő szavát. Végezetül. Az ő szava az, ami elválaszt minket a világtól. Ez az egyetlen dolog, melynek a segítségével mi eljuthatunk az élethez. Jehukanon János 3-as fejezet 19-21-ig talán a legnagyszerűbb magyarázata és példa erre a világosság, sötétség, igazság, gonosz párhuzamra. És ez így szól. Ez pedig a kárhoztatás. Ő nem azért jött, hogy a világot kárhoztassa. A kárhoztatást a világ csinálja magának. Hogyan? Hogy a világosság e világra jött, és az emberek inkább szerették a sötétséget, mint a világosságot. Hogyan tudja az ember inkább szeretni a sötétséget, mint a világosságot? Úgy, hogy mert az ő cselekedetei gonoszak valának. Mit jelent a gonosz? A gonosz nem az, amit a világ annak tart, vagy az értelmező kéziszótár, vagy amit mi annak gondolunk. A gonosz az, amit ő annak gondol. Ezt újra és újra kifejti a tanákban, az igében, az írásokban, hogy mi a gonosz. A gonosz minden, ami a Tora ellenére történik. Az ő útmutatása ellenére történik. Az egyik ilyen, Ezekiel 18:20-21. Számtalan más hely van, ahol meg tudjuk ezt találni. A lényeg az, hogy ez fogja kárhoztatni a világot a végén, amikor az ítélet bekövetkezik. Az, hogy eljött a világosság, hogy itt volt az ige, hogy megérthettük volna, hogy elmagyarázta, leírta, elküldte a prófétákat, az apostolokat, és mindenki mást, ennek ellenére az emberek még mindig a sötétséget szerették. Azért, mert úgy egyszerű volt az életük, mert ők úgy cselekedtek. A cselekedet az, ami megmutatja, hogy az ember melyiket választotta. Nem az, amit mond, amit gondol vagy hisz, hanem a cselekedete az. Az egy más kérdés, hogy szükséges, illetve elengedhetetlen az, hogy üdvösségre jusson az ember, hogy hisz a megváltóban, és a többi.
Azonban a cselekedet az, ami ezt meg fogja mutatni nekünk. Hogyha nem így él az ember, akkor nem mondhatja azt, hogy a világosságot választotta. 20-as vers. Mert minden, vagy mindenki, aki hamisan cselekszik, az előbb elmondta, hogy mi a hamis, ami ezek ellenére történik, az gyűlöli a világosságot, és nem megy a világosságra, hogy az ő cselekedetei fel ne fedessenek. Ugyanezt írja le újra. A cselekedet az, ami megmutatja, hogy az ember melyik úton jár. Aki az igazság, az ige, az ő szava, a Tora ellenére beszél, az mind azért teszi, mert tudja belül, hogy ő rossz úton jár. Hogy ő rossz oldalt választott. És az által a cselekedetei napvilágra kerülnének, hogyha elfogadná azt. Ezért gyűlöli a világ. Ezért gyűlöli a legtöbb ember, még azok is, akik azt mondják, hogy szeretik. Ez a különbség a közt, amit az ember mond, és az, amit az ember cselekszik. A cselekedet az, ami legvégső sorban megmutatja, hogy mi melyik oldalon állunk. Ha körülnézünk a világban, az emberek megtesznek mindent, hogy új szabályokat alkossanak, hogy igaznak tűnjenek, adakoznak, egyfolytában arról beszélnek, gyülekezetbe járnak, templomba járnak, spirituálisak. Teljesen mindegy, ha nem azzal összhangban cselekszünk, amit ő igazságnak gondol. Ő az, aki, a Elohim, úgy értem, az atya, aki a szón keresztül, aki a fiú meghatározta, hogy mi a világosság, hogy mi az igazság, hogy mi az élet, hogy melyik a helyes út. Ki nem ezen jár, teljesen mindegy, hogy mennyire mondja, hiszi vagy gondolja. Attól függetlenül ő még mindig gonoszat cselekszik és sötétségben jár. Harmadjára is elmondja, hogy aki pedig igazságot cselekszi, az világosságra megy, hogy az ő cselekedetei nyilvánvalókká legyenek, hogy Elohim szerint való cselekedete. Bármennyire is harcolnak a legtöbben, hogy ez már csak a hit, a cselekedet nem számít, maga a Mássiák írta le ebben a három versszakban 6-szor, hogy a cselekedet az, ami eldönti, hogy ki melyik úton jár. Nem ez az, ami üdvösségre jut, nem ez az, amivel az ember bebocsátást nyer majd az atyához, hanem a hite. Azonban a hite, ha nem nyilvánul meg cselekedetekben, akkor benne nincsen világosság, csak azt mondja, gondolja vagy hiszi. A kettő együtt kell, hogy járjon. Aki igazságot cselekszi, mi az igazság? Az ő szava. Megbeszéltük, láttuk, ez a szövétnek, ez az igazság, az ő szava, az ige, a Tora, az útmutatása. Ez az igazság, aki aszerint él, azt vezeti valójában a Ruach HaKodes vagy a Szent Szellem. A többi, azt csak mondja. Az megy a világosságra, hogy a cselekedetei nyilvánvalókká legyenek, hiszen neki nincs mitől félnie, hiszen ő úgy él összhangban az atya instrukcióival, vagy az ő torájával. Az úgy él, ő a világosságban jár, és ez az, ami Elohim szerint való cselekedet. Miért? Azért, mert Elohim maga az ő szava, az ő instrukciói, a tora. Az a világosság jön el az emberhez, a közvetítőkön keresztül, ugyanaz a fény világít, mint ahogy az egyik lámpás meggyújtja a másikat. Az szerint ugyanolyan fény világít bennünk is, mint ami benne. Hiszen a cselekedeteink olyanok, mintha ő cselekedné. Mint ahogy ő cselekedte, mikor itt járt köztünk. Mint szó. A szerint élünk. Egyértelművé teszi mindenhol a könyv ugyanazokat az alapvető gondolatokat és információkat, melyekre szükségünk van ahhoz, hogy eljussunk hozzá. A világosság, az élet, az ő szava, a Tora, az az, amit nekünk keresnünk kell, és tükröznünk a világ felé, ami a cselekedeteinkben nyilvánul meg. Ezért hangsúlyozza ki azt, hogy a cselekedet az, ami elválasztja a két oldalt. De haladjunk tovább, és nézzük meg, mi az, amit Saul ír erről a Korintusiakhoz írt második levelének negyedik fejezetében, 1-től 4-ig. Annak okáért, mivel hogy ilyen szolgálatban vagyunk, amint a kegyelmet nyertük, nem csüggedünk el. Ugye tudjuk, hogy Saul rengeteget beszélt a kegyelemről. A kegyelem nem azt jelenti, hogy nincs törvény. Ha nincs törvény, nincsen szükség kegyelemre. Érthető ez? Ha nincsen törvény, azt csinálok, amit akarok, akkor nem kell kegyelem. A kegyelem azért kell, amennyiben az ember megszegi a törvényt, egy Jehukanon vagy egy János 3-4 leírja, hogy ez mi. Nem arról beszél, hogy nincsen bűn, vagy hogy nincsen Tora, azt mondja, hogy nincsen
büntetés, amennyiben az ember igazán és hisz és járni akar az úton, csak tudatlanságában vagy gyengeségében bűnt követ el. A szándékos bűnre nincsen kegyelem. Ez zsidókhoz 10-26. De nézzük tovább. Ha nem lemondtunk a szégyen takargatásáról. Mit írt az előbb? Az, hogy azok, akik a sötétségben járnak, azért járnak ott, mert a cselekedeteik gonoszak. Azt akarják, hogy ne fedessen föl az ő gonoszságuk. Azaz takargatják. Ez a szégyen, hogy az ember bűnben él. Erről lemondott, mint akik nem járunk ravasságban, azaz már nem próbálják takargatni, vagy úgy beszélnek, de belül nem úgy érzik, vagy úgy gondolkodnak, de nem úgy cselekednek. És nem is hamisítjuk meg Elohim igéjét, azaz nem is beszélnek róla úgy, hogy azt tükrözze, amit ők szeretnének, hogy tükrözzön. Nem úgy forgatják az igét, hogy aztán kijöjjön belőle az, hogy azt csinálnak, amit akarnak, hogy az ő saját útjukat igazolja az. Erről beszél Saul, de a nyilvánvaló igazsággal kelletjük magunkat minden ember lelkiismeretének Elohim előtt. Mi az az igazság? Az igazság a Tora, az ő instrukciója, aki nem ismeri az ő szavát, az nem tud úgy élni. Az, hogy kelletjük magunkat, azt jelenti, hogy úgy cselekszünk, úgy viselkedünk. Ő is ugyanazt írja, mint az összes többi ember korábban. Ha nem úgy élsz, akkor nem jársz azon az úton, teljesen mindegy, hogy mit mondasz. Gyönyörűen összefoglalja Saul, mint mindig. Ha mégis leplezett a mi jó hírünk, azoknak leplezett, akik elvesznek, akik nem értik. Akik azt mondják, hogy így, vagy úgy, vagy amúgy, de az nem az igazságot tükrözi, nem a Tora szerinti életet tükrözi, az annak mindnek ez leplezett. Ez a jó hír. Az, hogyha úgy élsz, akkor ő el fog fogadni annak ellenére, amit tettél, nem amit teszel, vagy tenni fogsz. Különösen nem úgy, ha ismered az igazságot. Márpedig ismeri, hiszen itt mondja, hogy az igazsággal kelleti magát. A nyilvánvaló igazsággal. Aki ezt nem érti, aki nem így cselekszik, azok elvesznek. Ezért hasonlítja az igét a fényhez, az élethez, ugyanúgy, ahogy a Tora elleni életet hasonlítja a halálhoz és a sötétséghez. Ugyanezt teszi így Saul. Aki ezt nem érti, az az, aki el fog veszni. Az nem tud úgy élni, az hamisan fog élni, az mindent megtesz majd azért, hogy ezt kiforgassa, és az takargatni fogja a szégyenét továbbra is. Kik ezek az emberek? Azok, akikben e világ hatalmassága megvakította a hitetlenek elmét. Aki megvakul, az nem látja többé a fényt, ami a világban van. Miért? Azért, mert e világ hatalmassága, vagy Istene, az a satán, az ellenség az, aki megvakította őket. Nem fizikálisan, hanem látjuk, hogy az elmét, ő az, aki ezt a spirituális vakságot az emberekre bocsátja, azáltal, hogy az ember túlságosan ragaszkodik a világhoz, a barátaihoz, a rokonaihoz, a tulajdonához, ahhoz az egyszerű, kényelmes élethez, amit a világ kínál. Így vakítja meg az embereket e világ hatalmassága. Úgyhogy ő alakítja a világ rendszerét. Hiszen ő e világ Istene, le van írva. Nekünk nem kell kitalálni új dolgot. Láthatjuk Máté 4-es fejezetben, ugyanúgy, ahogy, ha jól emlékszem, Lukács, vagy Márk 4-es fejezetben, mikor felviszi a hegy tetejére, és mondja, hogy neked adom az egész világot. Ő e világ hatalmassága, az ellenség. Ő az, aki megvakítja az embereket. Nem úgy, hogy leszáll hozzájuk, hanem olyan körülményeket teremt, hogy az ember emberrel elhiteti azt, hogy mindegy, hogy mit csinál. Mi történik ezekkel? Az, hogy ne lássák Mássiás dicsőséges jó hírének világosságát, aki az Elohim képe. Nem maga az atya, hanem annak a képe, amit Elohim reprezentál, az atya és az ő szava, annak a képe ő itt a földön, mintha le lenne vetítve ide a földre. Nem azonos azzal, nem ő az, ő a képe itt a földön. Ahogyan egy fénykép is, a képe az eredetinek, csak nem az eredeti, de ugyanúgy visszaadja, legalábbis majdnem. Így képe. Azonban ami érdekes az az, hogy elvakítja, miért? Azért, hogy ne lássák a Mássiás dicsőséges jó hírének világosságát. Hiszen az evangélium vagy a jó hír az maga az ige.
tartsd meg a Torát hitből, teljes erőből, teljes szívedből, és akkor eljutsz majd az életre. Ez a világosság, ez volt a kezdetektől. 5 Mózes 6:4-6 erről beszél, Márk erről beszél 12:30-39-ig, hogy tartsd meg a parancsolatokat teljes erőből, teljes szívedből, teljes lelkedből. Ez a világosság, ez a jó hír, ez az ő szava, ez az élet. Ugyanazt ismétli újra és újra mindenki. Az emberek többsége azonban nem hajlandó ezt látni, mert egyrészt elvakítja őket a világ, a világnak a hatalmassága, másrészt a saját szívükben rejtőző sötétség. Nézzük, mit ír Kefa vagy Péter az első levelében, második fejezet 9-es versben. Ti pedig választott nemzetség, királyi papság, kodes vagy szent nemzet, megtartásra való nép vagytok, hogy hirdessétek annak hatalmas dolgait, ki az Elohim, az atya és az ő szava, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságára hívott el titeket. A másiák által. Jahusa másiák által, vagy idézőjebe Jézus által hívott el. Hogyan hív el a sötétségből a világosságra, ha egyszer semmi nem változik, csak az, hogy mi van a fejünkben? Hogyan láthatja azt a többi ember, hogy mi a bizonyíték arra, hogy mi áttértünk a sötétségből a világosságra, hogy mi elfogadtuk ezt a hívást, hogy mi valóban egy választott nemzetség, már ha az emberek úgy gondolják, hogy ők azok, hogy egy királyi papság, egy szent nemzet, egy megtartásra való nép. Hogyan nyilvánul az meg, hogyha ugyanúgy élünk tovább, csak azt mondogatjuk, hogy ezt nem lehet megtartani, ezt nem kell, ez átok, ez rabság, ez lehetetlen, soha nem is lehetett. Akkor mi nem hagytuk el a sötétséget, hanem még mindig maradt egy kicsi belül az emberben, ami visszatartja attól, hogy a teljes ember egy világosság legyen. Ez a végső cél. Szépen menetel az ember az úton, látjuk, hogy az annak nagybetűvel van írva, hiszen visszautal Elohimre. A mi feladatunk ezek szerint az, hogy hirdessük az ő hatalmas dolgait. Az egy része annak, hogy mi a világosságban élünk. Nem az, hogy ismételgetjük azt, amit az iskolában megtanulunk azért, mert mindenki azt gondolja, a földgolyót, az egész hazugságokat, a történelemről, az evolúciót, meg a majmokat, meg a dinoszauruszokat, meg ezeket a dolgokat, hanem az ő hatalmas dolgai az, amit mi hirdetünk. Nem a világ dolgait választjuk csak azért, mert 10 000 másik ember azt mondja, vagy 100 000, vagy 1 millió, vagy mit fognak gondolni. Hanem megosztjuk ezt azokkal, akik szintén jönnének a világosságra. Hiszen a sötétség a világ. A világ tudása, bölcsessége, az, amit a világ hirdet, ahogyan viselkedik, az ő erkölcsi normái, az mind sötétség, az mind halál a végén, az mind kárhozat. A világosságra gyűlnek azok az emberek, akiket önmagához hív. A világosság pedig az ő útmutatása, az ő szava. Mindazok a dolgok, amiket leírt, mint instrukciók, és mindazok a tények, melyeket leírt a világunkról, azok alkotják az ő hatalmas dolgait. A mi feladatunk pedig az, hogy ezt hirdessük. Különben soha senki nem tudta volna meg, hogyha valaki nem vette volna ezt szó szerint, és nem hirdette volna azt, hogy hogyan lehet eljutni a világosságra. És végezetül fejezzük be a könyv végén, ez Higelu jelenések könyve 21-es fejezet 22-27-ig, ami így szól. Ez ugye már a legeslegvége az egésznek, amikor az új Jeruzsálem és az örökkévaló királyság az atyával megkezdődik. Ahol is templomot nem láttam abban, mert Jahua, a mindenható Elohim, annak temploma és a bárány. Két külön dolog. Az atya és a bárány. Az a templom, ami ott lesz. Nincsen fizikális templom már, hiszen az összes dolog, amit ő leírt a kezdetektől fogva, az, hogy hogyan kell a sátrat fölépíteni, a fridládát, az állatáldozatokat, az az egész szenvedés, ami végig, az azért volt, hogy az ember megértse, hogy hogyan kell ezt spirituálisan megélni. Elvezetett a legprimitívebbtől a legnagyszerűbbig, amit itt most látunk. De nézzük, hogyan folytatja. A városnak nincs szüksége a napra, sem a holdra, hogy világítsanak benne. Ezek szerint mind a nap, mind a hold világít. De nézzük tovább. Nincs szüksége arra, hogy bármi is világítson benne, mert mi lesz ez a fény? Mert Elohim dicsősége megvilágította azt, és annak szövét neke, azaz lámpása a bárány. Nincs szükség semmiféle fényforrásra, hiszen Elohim maga, aki ott lesz,
És ő maga ez a fényesség, ő maga az élet, hiszen ő tökéletes úgy, ahogy van, tökéletes, és ezért adta meg számunkra, hogy mi hogyan lehetünk olyanok, amennyiben teljes erőből, teljes szívünkből követjük az ő instrukcióit, útmutatását, ami a Tora, ami a mi világosságunk, ami tőle érkezik ez a kis szikra, és ebben a városban lesz lámpásként maga a bárány. Ki a bárány? Ugye tudjuk, Yahusha HaMashiach, ezt leírja Yehokanon, János, hogy ímé Elohim bárány, aki megváltja a világot a bűneitől. Ő a bárány, és ki ő? Ő a szó, amit testet öltött. Ugyanarról beszél folyamatosan mindig. A szó az, még mindig, ami világosságot csinál ezen a helyen. Hiszen Elohim maga a szava. Ő olyan, amilyennek kér minket, hogy legyünk, és amilyennek megmondta, hogy ő. Ő benne nincs hazugság, benne nincsen, nem akarja leplezni a cselekedeteit, semmit. Ő ez a fény. Ebből egy szikra az, amit megadott nekünk, ahogyan ezt az életet végig kellene navigálnunk. Még ebben a városban is ugyanaz a világosság, mint ami most. A pogányok, azaz a népek, kik megtartatnak. Nem az összes, nem az, aki azt mondogatja, aki megtartatik. Annak világosságában járnak. Ugyanúgy ott, ahogy most abban járunk. Erről beszéltünk eddig. Aki úgy él, az az, aki jár ebben a világosságban. És a Föld királya az ő dicsőséget és tisztességet abba viszik. Még mindig mindenki az ő szavának, a Torának, a világosságnak, az életnek fog meghajolni. Nézzük, hogy mekkora ez a világosság, ami ő belőle árad. Annak kapui be nem záratnak nappal, éjszaka ugyanis ott nem lesz. Nincs éjszaka akkora a világosságot. A pogányok vagy a népek dicsőségét és tisztességét abba viszik. Mindenki, aki most úgy él, aki most elfogadta, aki most magába fogadta ezt a szikrát, ezt a világosságot, és tükrözi a világnak, ott is ott lesz. Ki az, aki nem lesz ott? Nem megy be abba semmi tisztátalan. Akkor lehet, hogy érdemes kikutatni, hogy mi az, ami tisztátalanná tesz minket. Ha semmi tisztátalan nem megy be, egyáltalán semmi tisztátalan. És én azt kérdezem most, hogy mi az, ami tisztátalanná tesz, vagy ami tisztátalan, és valakinek nincs meg a válasz arra, akkor úgy tűnik, hogy érdemes kikutatni azt, hiszen semmi, ami tisztátalan nem jut be oda. 3 Mózes 11, 3 Mózes 23, a körülmetélés, stb. Stb. Mind-mind a paráznaság, az erkölcstelen életmód, és a többi, ezek mind tisztátalanná teszik az ember. Ki kell kutatnunk, különben nem fogunk bejutni. De senki, aki utálatosságot és hazugságot cselekszik, szintén nem fog bejutni oda. Mi az, ami utálatosság? Példabeszédek Misli 6-os fejezet leírja, mi az a 7 dolog, vagy 6, ami tulajdonképpen 7, amit utál Elohim. Ugyanúgy leírja 3 Mózes 11, hogy mik azok az élőlények, amik utálatossá tesznek minket. 3 Mózes Vaikra 18-19-20 szintén leírja, hogy mi az, ami erkölcstelen, ami utálatosság. A hazugság alapból utálatosság számára, hiszen a hazugság az, ami idáig juttatott mindent. Ezek azok a dolgok, amik nem lesznek benne, hiszen ezek a sötétséget reprezentálják. Hanem kik lesznek benne? Akik beírattak az életkönyvébe, amely a bárány. Miért a bárányé? Mert a Tora, az ő útmutatása vagy instrukciója, az ige az, ami meghatározza, hogy ki az, aki beirattatik a könyvbe. Aki úgy él, az lesz beiratva. Mikor? Amennyiben hisz. Amennyiben nem csak, mint egy robot teszi azt. Ők azok, akik az életkönyvébe beirattatnak. Akik világosságban járnak, akik ismerik az ő szavát, és akik aszerint élnek. És teszik ezt örömmel. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, és halleluja!